A Dental World ma Magyarország legjelentősebb fogászati eseménye, és ez a jövőben is így lesz. Kevesebb fogtechnikusra lesz szükség, más képzés kell a fogtechnikusoknak, de az biztos, hogy a fogtechnikusot kikerülni nem lehet. Nagyon sok termék van, nagyon sok kiállító van, de igazi innovációkat, olyan világrengető újdonságokat nagyon nehéz találni. Az idei Dental World mindenképpen a digitális fogászat az, amivel készülünk, és a legnagyobb területet fogja itt kiragadni ebből az egész kiállításból. Ez az egész világon nagyon-nagyon gyorsan fejlődik, emellett még az implantológia az, ami a fogászat területén nagyon rohamosan fejlődik. Tehát ez a két rész az, amire mi igazán most fókuszálunk, és ezt szeretnénk az előadások középpontjába is helyezni, de különösképpen a digitális fogászati rész az, amire összpontosítunk. Ebben az évben több olyan dologgal készülünk, ami kedves lehet a fogorvosok szívének. Az első, mindenki eljut odáig, hogy preparáljon, fogat fúrjon, és ezeknek az egyik kritikus eleme a gyémánt fúró. Ebben találtunk egy olyan partnerre, amelyik a gyémánt bevonatot egy teljesen különleges eljárással rögzíti a fúró felszínén. Nagy reményeink szerint meg fogunk tudni jelenni a mostani Dental World-ön azzal az új berendezéssel, amellyel a csontpotlásnál a behelyezett csontpotlóanyag fedését biztosító biomembránokat oda tudjuk a csonthoz szögezni. A 2015-ös Dental World-ön a fogászati rendelők vezetőinek képességeivel foglalkozunk. Azért tartjuk nagyon fontosnak ezt a kérdést, mert a fogászati rendelő sikeressége vagy sikertelensége nagyon nagy mértékben múlik vezetőinek felkészültségén. Én úgy gondolom, hogy ez a képesség, ez a készség elsajátítható. És minden fogászati rendelő tulajdonosnak és vezetőnek foglalkoznia kell a saját személyes képességeinek a fejlesztésével. Remek apropót teremt az idei Dental World erre a képességfejlesztésre. 2015-ben még nagyobb terület, még több kiállító, még izgalmasabb élmények. Dental World 2015.